Sziasztok! Ma azt szeretném megmutatni, hogy hogy tudjátok megjavítani a lengés csillapítókat ezen a fajta bos mosógépen. Bocsi a hangér, remélem lehet majd hallani, megérteni, amit próbálok magyarázni. Az első is esély, a szomszéd is kitalálta, hogy itt neki áll most brümmögni, meg én is kicsit meg vagyok fázva. Úgyhogy bocsi a hangér, hogyha nem lehet teljesen hallani, megérteni. Na, az a helyzet, hogy ezek a busmosógépekben kétfajta lengés csillapítókat kezdtek el már szerelni, és a régebbi fajták nagyon gyenge minőségűek. Az újak már kicsit jobbak, de a régebbiek azok borzalmasak. Pár év után elkopnak és semmit nem csillapítanak, és miután már nem csillapít a lengés csillapító, akkor a mosógép, amikor elkezd centrifugálni, vagy már centrifugál, nagyon ugrál, zakatol, szétráz be mindent, nem jó, meg kell javítani ezeket a lengés csillapítókat. Arról nem is beszélve, hogy ezekben az új mosógépekben már van egy olyan biztonsági kapcsoló, hogyha nagyon ugrál a mosógép, vagy felborul a mosógép, vagy valami történik a mosógéppel, akkor benne egy kapcsoló aktiválódik, és lekapcsolja a mosást. És ehhez, hogyha rosszak a lengés csillapítók, akkor ez elég gyakran előfordulhat. És egy idő után ez biztos idegesítő probléma, úgyhogy most megmutatom, hogy hogy tudjátok megjavítani, vagy kicserélni. Vesztek újat és kicserélni a lengés csillapítókat. A másik probléma az, hogy a régebbi fajta Bosch mosógépeknél ezt a... Már van egy ilyen videón különben, Bosch lengés csillapító javítás, egy régebbi mosógépnél mutatom meg, de annál abban különbözik ettől, hogy az a mosógép alulról hozzáférhető. Tehát a mosógép lengés csillapítókat annál a mosógépnél alul, a mosógép aljáról felforítjuk a mosógépet, és alulról meg tudjuk javítani, ki tudjuk cserélni azokat a csillapítókat. Ennél a fajta mosógépnél ez már nem megoldható, mert az alsó lapja zárt, nem leszedhető, és ezért kicsit bonyolultabb a probléma, a helyzet, mert le kell szedni a gép hátulját, a tetejét és az elejét is, hogy hozzáférjünk a lengés csillapítókhoz. És ezekben a gépekben már három lengés csillapító van, a régebbiekben kettő volt, három, de ugyanolyan rosszak, úgyhogy a három se javított a helyzeten, hogy hármat raktak bele. Még hogyha jó fajta lengés csillapítót laktak volna bele, akkor oké, de így, hogy ilyen rosszak és hamar tönkre mennek, így semmit nem értek el, hogy hármat raktak bele. Úgyhogy álljunk is neki, mert kicsit hosszadalmas lesz. Tehát először le kell szedni a tetejét. Hátul van két csavar. Itt van egy csavar, ott van egy csavar. Azt hiszem 20-as torsz fejű csavarhúzóval lehet ezeket kitekerni. A Boschnál mindenhol ilyen csavar van. Itt lehet látni is. Tehát ha kiszedjük a két csavart, akkor hátrafelé meghúzzuk a tetőt, és eljön a teteje. Akkor, amit ilyenkor most, amikor leszedjük a tetőt, meg lehet nézni, hogy rosszak-e a lengés csillapítók, azt például úgy tudjuk megnézni, már nagyon sok videóban mutattam, hogy a dobot így megfogjuk, lenyomjuk, és hogyha így rugósan pattanik vissza, akkor azt jelenti, nincs semmiféle csillapítása a dobnak, tehát ezek a lengés csillapítók rosszak, így teljesen visszaugrik, pattog az egész dob. Tehát ezt ki kell cserélni mindenképp, vagy meg kell javítani. És akkor mutatom, hogy itt a kapcsoló. Ez a kapcsoló, nem tudom, hogy annyira látszik. Ez a kapcsoló, és hogyha nagyon mozog a dob, akkor ott hozzáér ahhoz
a háznál lévő másik részéhez, és akkor az lekapcsolja a gépet. Tehát ezt a rengés csillapítókat ki kell csinálni, mert kikapcsolja állandóan a gépet a nagy rezgése. Oké, tehát miután leszettük a tetejét, akkor szedjük le a hátulját. Én már leszettem, kitekertem a csavarokat, nektek ki kell tekergetni szépen körbe a csavarokat, mindenhol az összes csavart, alul, fölül, van benne nem tudom, 20 darab, szedjétek ki az összes csavart, és akkor utána így le lehet emelni a hátulját, akkor ez is mehet félre. Akkor itt látszik az egyik csillapító már, ehhez a csillapítóhoz hozzáférjünk, innen hátulról az nem probléma, talán még a másikat is ki tudjuk tekerni innen hátulról. Nem tudom, látszik-e, ott van benn, csak az alján látszik szerintem, de viszont ezen az oldalon elől is van egy, ahhoz viszont nem férünk hozzá, tehát le kell szedni az elejét. Úgyhogy szedjük is le az elejét. Oké. Tehát az egész elejét le kell bontani, ki kell húzni a fiókot, kihúzzuk a fiókot, lenyomjuk ezt a pöcköt, kijön teljesen a fiók. Ez már félre. Itt vannak csavarok. Ugyanúgy Torx. Yeah, igen, T20-as fejű Torx. Hát a szerencsénk van, akkor ki fog jönni. Valamikor ezek be vannak rozsdásodva, akkor forni kell. Hát úgy nézem, hogy itt lehet, hogy forni kell. Talán. Na, kijött. Szerencsém volt, mert ez be volt rozsdásodva, és ezt helyett újat kell rakni, akkor lehet, hogy itt oldalt is van egy csomar. Nincsen. Akkor viszont meg kell találni a pöcköket, hogy jön ez itt le. Nincs nagy tapasztalatom ilyen gépeknél még, úgyhogy mindjárt megkeresem, és utána visszajövök. Jó, tulajdonképpen kis lapos csavarhúzóval csak azt kellett csinálni, hogy itt fölül elfeszítettem a műanyagot, és még látom, hogy itt alul, vagy itt oldalt van benne egy ilyen tartó pöcök. Ezeket kell kiakaszgatni. Oké, megvan. Akkor húzzuk le, jelöljük össze, mi hol volt. És húzzuk le ezt a csatlakozót. Akkor ez mehet félre, nincs szükség. Akkor ezek után tekergessük ki itt is a csavarokat. Ott van egy csavar. Itt van egy csavar, az ugyanúgy frankon be van rozsdásodva. Ez a rozsdásodás különben mind azért van, mert telipakolják mosószerrel a fiókot, többet raknak bele a keleténél, amire szükség lenne, és lerakódások keletkeznek a fiókba, és amikor ráspiccel a víz, akkor spriccel mindenfelé, meg kifolyik itt körbe. Hát ez egy szerencsés nap, ez is kijött.
Oké, akkor... ja, itt is van egy csavar ennél a fajtánál, úgy nézem. Ez tartja a hátsó panelt. Ezt is tekergessük ki. Akkor utána alul. Utána alul, már ezt leállítom. Alul szedjük le a fiókot, kis pöcök, utána el tudjuk húzni. Remélem látszott. Utána itt is van egy csavar. Tekergessük ki. Jó, ezt takaszgasszuk ki innen. A kis csavarhúzó, a régi Bosnál így el kellett oldalra nyomni, ennél nem hiszem, szerintem csak így be van pattingatva, úgyhogy kis csavarhúzóval ki tudjuk feszíteni, utána el tudjuk emelni, mehet félre. És itt vannak a csavarok még, egy, persze, hogy be van rozsdásodva ez is. Wow, ez is kijött. Kettő. Akkor utána, ja nem is láttátok, láttátok? Lehetett látni? Le, remélem. Oké, na mindegy. Akkor nyissuk ki az ajtót. Hú, te vigyes. Itt van egy gumi. Ezt a gumit a, nem gumina, az a rugós, szorító, pöcök, kis csavarhúzóval emeljük el. Így húzzuk le, akasszuk ki a guminkat. Csukjuk vissza az ajtót, és akkor ez elvileg így lejön. Most már csak arra kell figyelni, hogy az ajtó, vagy az ajtókapcsoló vezetéke még fogja. Úgyhogy akasszuk ki, vagy csatlakoztassuk le róla, és akkor mehet félre. Jó, és akkor itt látjuk is már, hogy itt az első lengés csillapító, amit ki kell szedni. Előkészülődök hozzá, és akkor megmutatom, hogy hogy kell. Jó, akkor ez a művelethez szükség lesz nektek egy 13-as villáskulcsra és egy 10-es villáskulcs vagy dugókulcs. Na, itt alul tekerjük a csavart. Ez a 13-as fejű csavar. Tekergessük ki. Oké. Itt van. Akkor fölül meg, fogja. A 6-os csavar, ami 10-es fejű. Megpróbálom megmutatni. Oké. Okay. Nem jó, mert nem férek hozzá. Na itt talán. Akkor ezt is tekerjük ki. Ennyi. Itt van. És utána így le tudjuk húzni. Le tudjuk húzni a műanyag házról. Kicsit nehézkes. Alul meg így kipattam. Ennyi. És a probléma ott adódik, hogy ennek semmi csillapítása nincsen. Biztos látszik. De mindjárt mutatom, hogy hogy tudjuk megjavítani. Oké, tehát. Tehát ez a híres nevezetes Bosch lengés csillapító. Aminek a legnagyobb baja az, hogy nagyon hamar elkopik. Ennek ugye csillapítania kellene. És szorosan kellene itt mozognia. Majd ha végén kész leszek vele, akkor majd megmutatom, hogy hogyan.
És a probléma az, hogy, itt vannak ezek a kis lapocskák, amik elvileg az ellenállást biztosítják. Az ellenállás alatt azt értem, hogy, a szorulás, tehát hogy nehezebben fog mozogni, csúszkálni, azt biztosítják. És ez a lapocska, megnézzük, ez itt, ez teljesen el van kopva, ez semmit nem ér. Ez így előregedett, így morzsolódik, ez semmi. És a másik oldalt is már szinte a felülete már lekopott, mondjuk egészben még megvan a lapocska, de már a felülete lekopott, tehát ez semmit nem csillapít. Oké, ennyi. Most ide kell berakni az új lapocskákat. És ezzel fogjuk megjavítani a mosógépet. Vagy megveszük az új komplet lengéscsillapítót, és akkor azt berakjuk egy az egybe, kicseréljük, vagy megjavítjuk a lengéscsillapítót. Mindjárt mutatom, hogy hogyan. Oké. Barkácsboltokba lehet kapni szigetelés, ezt a szivacsos szigetelő csikot, aminek az egyik fele ragadós, de teljesen mindegy. Vehetünk olyat is, ami nem ragadós. De a ragadós alatt azt értem, hogy ilyen le lehet húzni, és akkor oda lehet ragasztani az ablakhoz, vagy az ajtóhoz. Ez direkt ilyen ablak-ajtó szigetelés, ilyen szivacsos csík, szivacsos szigetelő. Nem tudom, mennyire látszik. Na mindegy. Remélem értitek, hogy mi ez. Ebből le kell vágni. Ez csak azért mondom, hogyha nem akarjátok megvenni, nem akartok rákölteni a mosógépetekre, nem tudom mennyibe kerül, biztos van 5-6 ezer forint egy darab ilyen lengéscsillapító. Ez a csík meg van körülbelül 1000 forint, nem tudom, fogalmam sincs, körülbelül 1000 forint, és egy méterből meg lehet, vagy fél méterből meg lehet javítani az egész, mind a három leges csillapítót. Úgyhogy ha nem akartok újra költeni, akkor ezzel itt meg tudjátok javítani. Körülbelül levágunk akkorát ebből a csíkból, amekkora ez a kocka itt. Kettőt. Jó. És ide behelyezem szépen, teljesen mindegy, kicsit túllog, belóg, lényeg az, hogy ne legyen kicsi. Kicsi lesz, nem fog olyan jól fogni. Túllog nem érdekes, mert az egész úgy van kitalálva, hogy egy kis szabadon futója van, tehát egy kis mozgása van a gépnek, és akkor utána, ez már egy új találmány különben, mert a régiek nem volt szabadon mozgása, hanem fix volt, és állandóan csillapított. Nem tudom, most ezt így kitalálták, hogy ennek kell egy kis szabad mozgásnak lenni, és akkor utána csillapít a házba. Na, miután ezt így behelyezgettük, ezen van annyi zsír, hogy szerintem ez bőven elég lesz, ami ennek kell. De ha nincs itt zsír, vagy meg van már száradva, akkor egy kis zsírt rakhatunk rá, mert amúgy meg föl fog tapadni. Azért rakok én is egy kicsit rá. Eléggé ki van száradva ez a zsír, a régi zsír, ami benne volt. Úgyhogy, és akkor most semmi más nem kell csinálni, amikor már beraktuk oda a szivacsot a kockákba, be kell nyomni a helyére. Ugye, most lehet azt csinálni, hogy ügyesen így bejátsszuk, remélem látszik, amit csinálok, ügyesen bejátsszuk. Ugye ez a zsír segít, de mutatok egy másik trükköt, amivel sokkal egyszerűbben be fog menni. Csak ide kell hoznom, mindjárt jövök. Jó, megvan. Én azt hiszem, hogy ezt annak idején valami kólás üvegből, vagy valami műanyag flakonból vágtam ki. Ilyen vékony műanyag csíkok, amit a szivacs bevezetésére fogok használni. Bevezetem bele
a műanyagba. Rakok még egy kis zsírt, mert az eléggé feszesnek tűnt. Úgyhogy ide berakom így ezt a két műanyag csikot ebbe a hüvelyébe. Így. És utána rárakom a szivacsra. Figyelek, hogy ne mozduljon el a kockából. És utána így összenyomom. És így játszom bele a hüvelybe. És miután benne van, akkor lehet, hogy kézzel, de lehet, hogy fogóval ki kell húzni a műanyag lapot, mert ennyire nem szoktam benyomni, de mindegy. Úgyhogy fogóval most már csak ki kell húzni a műanyag lapot, a szivacs meg benn fog maradni. Ennyi. Másik oldalt ugyanúgy, nagybe hagyjuk, nem szabad behagyni, ki kell húzni. És akkor ennyi. És látszik, hogy van egy kis szabadon futása, és utána meg elkezd csillapítani. Tehát ez most már csillapít. Ezelőtt ez nagyon lötyögött, tehát nem csillapított semmit. És még annyi, ennél nem is volt megcsinálva, de amúgy ezt itt beszokták nyomni. Ha esetleg nem jönne szét, akkor azért nem jön szét, mert ez a pöcök be van nyomva. Ez a végállás pöcök, azért, hogy ne tudjon szétcsúszni. Úgyhogy ennek be kéne lenni nyomva. Be kellene nyomva lennie. És akkor, ha be van nyomva, akkor így húzzuk ki. Mert amúgy szét tud csúszni. Úgyhogy én szerintem ezt be is nyomom. Ennyi. Ezt mind a három lengés csillapítóval meg kell csinálni. Ugyanúgy ki tudjátok szedni, ahogy ezt én kiszedtem az előbb. Csak a hátsót, ugyanezen az oldalon a hátsót hátulról kell kiszedni. A másik oldalon pedig, ami ott van valahol, azon az oldalon pedig az középen van tulajdonképpen, úgyhogy hátulról vagy előről is ki tudjátok szedni villás kulcssal. És mind a háromat megjavítom így, és utána visszajövök és megmutatom, hogy hogyan kell összerakni. Jó. Meg van javítva mind a három. Lengés csillapító. Tisztán látszik, hogy most csillapítanak. És akkor mehet vissza. Ha be tudom állítani a kamerát. Természetesen. Jó. Mind a három ugyanaz, teljesen mindegy, melyiket hova rakjuk. Akkor először, ha ide rakunk egy kis zsírt, akkor könnyebben rá fog csúszni. Én már elraktam a zsírt, úgyhogy én már nem rakok. De így is rácsiszik. Akkor fölülre ez a csavar megy. Húzzuk meg normálisan, győződjünk meg, hogy feszes. Utána ez a csavar. Ugye ez a 13-as fejű. Thank you.
is húzzuk meg jól. Jó, oké. Akkor rakjuk be az összes többi csillapítót. Másik oldalra is, hátulra is, másik oldalra is, és akkor utána megmutatom, hogy az elejét meg hogy kell összerakni. Jó, visszaraktam a csillapítókat, mind a hármat. Arra figyeljünk oda, hogy az elején talán jelöljük össze, hogy hogy álltak, mert én ezt az előbb fordítva raktam vissza. Véletlenül nem úgy fordítva, hogy az alja a tetejére került, hanem hogy a külseje a belülre került. Tehát az talán nem is annyira fontos, de szerintem jobb, ha úgy rakjuk vissza, hogy volt eredetileg. De mind a három ugyanolyan, úgyhogy ezt fel lehet cserélni. Csak hogy elejük össze, hogy hogyan szedtük le, hogy volt, úgy rakjuk vissza őket. Oké? Akkor lehet visszarakni az elejét. Amikor az elejét játsszuk vissza, akkor arra figyeljünk, hogy ha van ilyen ajtónyitó nyitó pöckünk, akkor az ebbe a lyukba, akkor azt ebbe a lyukba játsszuk bele, és úgy rakjuk vissza az elejét, mert akkor utána már nem tudjuk, nehezen tudjuk majd ide bejátszani, és lehet, hogy szét kell szedni, és hogyha esetleg egyszer valamikor szükség lesz rá, hogy kinyissuk az ajtót, tönkre megy a kapcsoló, akkor ezzel a pöcökkel ki tudjuk nyitni az ajtót. És sokszor van az, hogy így kiakad, és el lesz felejtve, és akkor utána már erre lehetőség nincsen. Akkor vissza kell rakni a sarut, vissza kell rakni a csatlakozást az ajtóra. Ugye ez csak egyféleképpen megy rá, lehetőleg jól rakom. Jó, győződjünk meg, hogy ez normálisan be van oda pattanva, nem fog menet közben lecsúszni. És akkor utána... helyezzük vissza az elejét, ez ilyen pöckökön van rá, pöckökön áll. Ugye itt van az ajtó, nyitó, akkor látszik-e? Itt van. Akkor mehetnek vissza a csavarok. Oda egy, másik oldalra egy. Oké, akkor alulra kettő. Persze, ha már itt vagyunk, akkor kicsit érdemes ilyen karbantartási munkákat csinálni, hogy ezt visszacsiszolni drótkefével, vagy csiszolópapírral, és kicsit lefesteni. Ha már erre járunk, akkor ezt érdemes megcsinálni. Akkor ez a cső, ide a lyukba megy be, és utána az alsó pöcköket kell először vissza, és utána visszapattintani. Visszanyomkodni. Tényleg, ja, igen. Itt is ügyelni kell, hogy ott is helyén legyen. Jó, akkor mehet vissza oda is a csavar. Ugye itt volt a csavar. Oké. Beakasztani. Az ajtó.
ennyi gumink. Ugye ennek van a guminak egy pereme, oda ül be a ház peremére. Körbe mindenhol nyomkodjuk be a gumit. Jó, amikor benn van. Ezt is vissza lehet csiszolni egy kicsit és talán lefesteni. Ez nagyon hamar el szokott rozsdásodni, és akkor elrozsdásodik, akkor utána már kakuk nagyon hamar eltörik. Akkor rakjuk vissza a rugónkat. Ezzel fordítva csinálom, nem? Így. Ugye csavarozót is lehet használni, de néha talán sikerül így is. Csavarozó nélkül nem fog. Ups. Óvatosan csináljuk, hogy kicsusszon a csavarozó, mint most, és megkarcoljuk a felületet. Oké. Az ajtó is lóg, ez ott beleér. Úgyhogy, de nem tudom, ez egyre gyengébb lesz az egész, ez a bos, amit itt előmutat, előad. Na jó, mindegy. Akkor lehet rá rakni az elejét, az előlapot, kezelő panelt. Ugye, hogyha összejelöltük, akkor nem lesz probléma, hogy mit honnan húznék le. Jó. Szerintem ezt csak így föl kell pattintani. Ennyi. Ide be a csórok. Jó, ide mehetnek be a csórok. Alulra megy a lemezcsavar, ide fölülre meg az ilyen facsavarszerűség. Ez is lemezcsavar, de mindegy facsavar. Ups. Meg a másik oldalra is ez a ritka menet is. Oké. Okay. Mert vissza a fiókunk. Akkor mehet rá a hátulja tulajdonképpen, mehet rá a tető, csak még akkor annyit, azt most már nem mutatom meg, de hát ugyanúgy, ahogy leszettétek, ugyanúgy kell visszarakni. Hát talán nem pattog annyira, van csillapítása, remélem azért látszik különbség, hogy már nem pattog annyira. Úgyhogy ezzel ennyi lett volna a javítás. Ha úgy döntötök, hogy kicserélitek újra a lengés csillapítókat újakra, akkor talán jobb lesz, de szerintem ez így is megfelelő már. Ha esetleg kérdés van, kérdezzetek nyugodtan, ha tudok, szívesen segítek. Köszi, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!